Most van 8 éve, hogy ugról kötelezek, és 2-szer vettem részt eddig Európa-bajnokságon, és idén hála Istennek Magyarországon került megrendezésre, ezért én is válogatóztam és kijutottam. Kaposváron tanulok, ami Dombovártól 30 kilométerre van, ezért csak egy versenyszámot vállaltam el, mert a sok edzésre nem mindig értem haza normális időben. Egy úgynevezett DDC versenyszámom volt, és 6-ak lettünk a csapattársaimmal. Ennek az volt a lényege, hogy a közönséget szórakoztatni kellett, és hogy minél jobban élvezze a közönség, ilyen táncos, ugrálásos versenyszámnak nevezhető. Még általános iskolába testnevelő tanárommal kezdtük el ezt az ugrókötelet itt Dombóváron, és ez folyamatosan most már több mint 30 éve. Számomra egy csoda volt, főleg, hogy ott volt a családom. És hát egy nagy élmény volt, hogy nekem szurkoltak, hogy kiabálták, hogy hajrá Magyarország, és én képviseltem az országot ott a pályán egyedül éppen. Szóval nekem ez leírhatatlan örök élmény marad. Én gyorsasági formációba vettem részt vegyesbe, ott 6-ak lettünk, páros duplába, ott 19-ek lettünk, hát és ennyi végül is ezek a versenyszámaim voltak nekem. Elégedett voltam, igen, én nem vártam olyan nagyon nagy eredményt, dobogót, igazán nem is lett, de magamhoz képest nagyon jól teljesítettem, úgyhogy én nagyon boldog voltam, úgy jöttem le a pályáról mind a kétszer, hogy jó voltam. Hát én első osztályos koromban, ami már 18 éve volt, az általános iskolába, hát elcsaltak edzésre, és ott megtetszett, és azóta űzöm ezt a sportágat. Ez már a harmadik nemzetközi versenyem volt. Voltam egy Európa-bajnokságon 2022-ben, tavalyi világbajnokságon, és idén megint Európa-bajnokságon. Okay. És mit adtál elő? Egyéni és csapat versenyszámokban is hát szerepeltem. 3 egyéni és 4 csapatversenyszámban ugráltam. Kínaiban 3-ak lettünk a nyílt nemzetközi versenyen. Az Európa-bajnokságon triplában 2. helyzet lettem. Párosban egy nagyateldi lánnyal álltunk össze, ott 2-ak lettünk. Egyéni szabadon választott gyakorlatban 3. lettem. A 14 éves Szabó Emília Dombovári József Attila általános iskola növendéke szintén versenyző volt a kontinens viadalon. 5 éve az egyik barátnőm anyukája szólt nekem, hogy van egy ilyen lehetőség itt, és hogy próbáljam ki, mert hogy nagyon jó dolog, és hogy mennyire élvezik ezt a gyerekek. Nagyon tetszik, igazából nagyon jó sport szerintem, mert minden megvan benne, aminek kell. Kardioedzés is egyben, átmozgató mindent, akár nagyon sokféle versenyszám van, szóval szabadjára lehet engedni a képzeletedet. Vannak a gyorsasági versenyszámok, itt időre kell csinálni, váltott lábbal vagy páros lábbal kell ugrálni, úgyhogy vagy duplán hajtod át a kötelet, esetleg még triplán is. Vannak ebből csapatversenyszámok, egyéni versenyszámok, dupla köteles versenyszámok, ahol 2 hosszú kötélben kell ugrálni, vannak gyakorlatok, ahol ott is szintén van 2 hosszú kötél, van egyéni ott is, ahol saját köteletbe kell ugrálni, és ott is van csapatba is, ahol egyéni kötélben kell ugrálni. 3 perces mondanám. Az elég hosszú egy versenyszám, elég fárasztó is, de sok koncentrációt is igényel, viszont szeretnék még Európa-bajnokságra menni. Szeretnék még több érmet elhozni, első helyeket is, meg egyéniben is szeretnék még jobban teljesíteni, és csapatban is. 7 éve kezdtem el ugrókötelezni, előtte is már illetve nem versenysportoltam, hanem szabadidősportot csináltam, és utána én úgy gondoltam, hogy szeretnék versenyezni is, ezért váltottam az ugrókötélre, amit most már 7 éve lesz, hogy csinálok. Én nagyon szeretem ezt a csapatot, nagyon szeretek edzésekre járni, mert mindig más csinálunk, és ez így nagyon színessé teszi az edzéseket, és nagyon szeretek a többiekkel együtt ugrálni. Vannak gyorsasági versenyszámok,
amik közül talán a 3 perces az, ami a leginkább így az állóképességünket fejleszti. Ez egy nagyon komoly versenyszám. Nagyon fárasztó tud lenni, és koncentrációt és állóképességet is fejleszt, de simán az ugrálás is, a gyakorlatok, amik 1 perc 15 másodpercesek, ezek is nagyon fejlesztik így az állóképességünket. Főleg így a versenyek előtt szoktunk akár napi többször is edzeni, de egyébként is heti 4 edzésünk van általában, úgyhogy nagyjából azt mondom, hogy minden nap szinte gyakorolunk. Nekem a DDC a kedvencem, amiben most voltunk az Európa-bajnokságon is, és 6. helyezést értünk el. Ez egy olyan tánccal is egybekötött gyakorlat, ami során így hosszú kötélben is ugrálunk, és táncolunk is mellé, és ez így nagyon látványos tud lenni egyszerre. A jövőre most a világbajnokságra én úgy gondolom, hogy a tanulmányaim mellett nem fog beférni, hogy válogatózzak, viszont 2 év múlva így az Európa-bajnokságra még esetleg szeretném megpróbálni a válogatót, remélem, hogy sikerülni fog. Hát annak idején, 30 évvel ezelőtt az unokatestvérem, Balog Veronika vitt el az első ugrókötelezés edzésre, és ott ragadtam. Igazából az egész tetszik, nagyon kreatívnak kell lenni, átmozgat minden egyes sportcikát, minden izmot, és a csapattársak iszonyat jók, úgyhogy nagyon szeretek csapatban is együtt dolgozni, illetve de az egyéni versenyszámok is felülmúlhatatlanok, úgyhogy mindig lehet fejlődni és fejlődni, és ez az, ami nekem igazán fontos, hogy önmagamat meg tudjam előzni, hogy mindig jobb és jobb tudjak lenni valamiben. 2019-ben hoztuk létre az egyesületet, de már előtte is ugye együtt ugráltunk, és igaz csak csapatként, de úgy is részt tudtunk venni 1-2 versenyen. Itt Dombóváron, a Szuhaj Sportcentrumban vannak az edzéseink, hetente 4, illetve 5 edzésünk van, verseny előtt ez ugye megszokott akár duplázódni is. Az önkormányzat itt térítésmentesen biztosítja nekünk támogatásként a helyet. Jelenleg 29 tagunk van, a tagfelvétel folyamatos, ugye évközben bármikor lehet csatlakozni hozzánk, ebből ugye 9 fő a kemény mag, ugye akik már évek óta igazán versenyzők, és ugye a többiek inkább az utánpótlást képviselik jelenleg. Elég nehéz egyáltalán becsalogatni a gyerekeket, vagy az érdeklődőket, mert ugye Dombóvár híres arról, hogy nagyon sok sportágban képviselteti magát, nagyon sok egyesület van, ami nagyon jó is, tehát ugye elég sportos a városunk, viszont ugye egyesület szempontjából azért rossz, mert ugye elhalásszák előlünk a gyerekeket, vagy ugye az érdeklődőket, és ugye minden egyes edzésen, ugye, illetve hétről hétre meg kell egy kicsit újulni, ugye újdonságot bevinni, akár eszközszinten, akár ugye feladat szinten, hogy a gyerekek érdeklődését fent tudjuk tartani, és továbbra is az egyesület tagjai maradjanak. A matrac az, ami elég sűrűn előkerül, ugye az akrobatika és az erőelemek miatt, ugye kézállás, fekvőtámasz, akár ugye kézátfordulás, szaltókhoz ugye ez mind szükséges, hogy ugye egy kicsit biztonságot adjunk ugye a gyerekeknek, hogy ne féljenek kipróbálni, de ezek mellett gumiszalagokat, ugye úgynevezett bendeket, zsámolyokat is használunk rendszeresen az edzéseken. Ugye egy hetes verseny sorozatnak mondjuk ugye ezt az Európa-bajnokságot, mert 3 részből tevődött össze. Először ugye a nyílt nemzetközi bajnoksággal kezdődött, ami ugye 2 napos volt, majd a junior Európa-bajnokság és ugye az Európa-bajnokság, azaz a felnőtt Európa-bajnokság is benne volt, valamint a legvégén először került idén megrendezésre az úgynevezett DDC európai verseny, ami ugye 2 hosszú kötéllel való táncos ugrálás tulajdonképpen, és ugye ezekből tevődött így össze az egész hét. Ott az EB-n 9 fővel tudtunk részt venni, 9 fő jutott ki a válogató versenyekről, összesen 16 versenyszámban voltunk jelen, számos érmet hoztunk el, ha jól számoltam, akkor 15 darab érem landolt ugye nálunk, illetve ezen felül több 6. helyezett, illetve ugye 4. és 5. és 6. helyezett versenyszámaink is voltak, valamint ugye a nagyon kemény Európa-bajnoksági mezőnyben, a középmezőnyben ilyen 14. helyezéseket is, és annál kicsit jobbakat is értünk el. Hát zárásként annyit szeretnék még elmondani, hogy nagyon szépen köszönjük az összes támogatónknak.